Sziasztok! Ez itt a Terraria Gameplay újabb része, a második. És... hát ha tudunk kettőig számolni, akkor... igen, tudok kettőig számolni. Ameddig nem láttátok, hogy mit csináltunk, addig csak annyit csináltunk, hogy raktuk ezt az asztalt. Nagyon szexi. Ez nagyon sok minden. Széket nem csinálsz hozzá? De csak... mindegy. Na akkor folytassuk a videózást, és figyeld az időt, 48. 48? Igen. Igen, majd Én nézem az időt, én látom. Látod, akkor nézzed már, légy színem. Miért te nem látod? Nem látom. Hogy látnám? Na, oké. Ez most... nem húzzuk ezzel az időt, beszélj. De majd csak... 10-15 perc. Ha összes apát leveszem, ez nagyon gagyi. Ja, az a haj sokkal jobb, és levertem egy fákját. Igen, ez ilyen... mindegy. Menjünk. Ez okos. Na menjünk, szerintem valamit csinálni. Addig okos. Vagy én megvédelek. Becse nem világítasz? Hoppá. De amúgy, ha akarjátok még, hogy legyen folytatás, akkor majd írjatok kommentbe, vagy lájkoljátok esetleg. Úristen, ez egy csillag. Leesett, hogy ennyi a csillag. De... az adom nyugi. Úgyis közelharcos leszel, nem? igaz. Szóval, mit szenvedett nekem, hogy akarom. Nem akarsz világítani? Nem. Nekem van a jobb fegyverem. Na, menjünk át a másik fához. Ott egy csillag, Becsa. Mondjuk minek neked? Ja, igen, és visszatérve a piros korrupcióra, igen, piros a korrupció. Úristen. De ezt már mondtuk, szóval azt nem fogom még egyszer tovább mondani, majd meglátjátok. Hogyha elmegy odáig valaki, akkor nagyon fél a korrupciót. Itt van valami ór, de meg nem színór. Szedd már össze. Csillag! Bocs, de kellett a hullócsillag. 3 darabot azt... Nem látok semmit, adhatnám fákját. Van üzéd. Géled, nem? Nincs. Van, nincs. De abból nem tudok most pont. Én nincsen fád. Hát, nincs. Azt hiszem. Vagy itt egy nagy fa. De van nem fa. De jó. Itt egy óriás fa. Hol a fa? És itt sincs láda. Nem hiszem. Remélem, hogy lesz még egy. És ott van. Ja, nem. Igen. Várjál már meg. Meglátjuk. Várj már meg, Bence. Itt vagyok, na menjünk tovább. Hova mész? Ott van valami olyan. Megy védeni. Megölöm. Meghalt, jó. Silver. Addig védesz. Aha, védelek. Vagy falazd el magad, tök meg. Nincs arany... van 4 potim. Úristen, szem. Nekem egy potim sincs. Mindegy. Ládából szereztem. Jó, nem mondom angolul, hogy chest, mert azt nem tudja mindenki, hogy mi. Most nem mindenki tudja, hogy mi. Szóval... Ahogy nem, azért. azért no. Vagy amúgy, hogyha sokan akarják, magyarul is mondjuk. Nem hiszem, hogy valakinek kéne azt most külön mondani, de hogyha valaki tényleg nagyon nem megy neki, akkor nyugodtan szóljon. Akkor nyugodtan beszéltek Kommentbe írja le, és most befogyott a szerve, bocs, csak... és nincs semmi angol rész, tudod, angol mondod. Szóval próbálunk akkor nem angolul beszélni. Jó, nem első. Csak akkor írjátok le kommentbe. De nem rossz indulatból mondjuk, csak... Jó, nem kell túl magyarázni. Csak hogy mindenki értse. Jó, Bence. Na, láda! Láda? Ládás fa. Fegyverot írom, hogy benne van. Tudja, enyém. De remélem valami jó van benne. És miért kell, mert megölnek ezek a repülő halak. Menő ajtót azokat szedd ki. Meg az asztalt. Ja, persze. Van benne egy living. Ezzel csak lehet lerakni. Ilyen másfajta kinéző fát. Ennyi volt benne. Világítanál. De hogy jól néz ki, meg minden, így néz ki a fa, amit leraksz, így mint ez a fa. Nem te. Nincs lejjebb semmi. De van itt még lejjebb valami. Jön már semmi?
Olyan nincsen semmi, csak ilyen, de mondjuk lemehetünk, mert itt legalább tudunk Ott bányozni. bánya. Na, menjünk bányászni. Világítasz, amit... Milyen szint ez? Nézd már! Nézd már! Ihuhu! Jihá! Nem ígérte. Bányásztunk ketten. Hogy világítsak én is, meg bányászom. Ha világíts. Nem látok semmit. És szerintem a nézők se látnak semmit, Ez a szóval. videó nem ennyi lesz, mert azt hiszem kezdek betelni. Szóval... Császtok. Császtok.